Szavaz izzeg. Jaj, hülye! Hát te vagy az! Aha. Én meg már azt hittem. Ja. Mi van, így esik? Nem esik. Útközben találtam egy hordót, teli volt vízzel, magamra locsintottam, gondoltam, ma is kihagyom a fürdést, van valami kaját. Én pusztulom. Miért nem zaváltál? Tudtad, hogy ide jössz? Tabu! De jó, hogy nem diót hoztam. Jössz még? Nem fél. Ja, mehet. Kéred? Holnap kirántom. Ja. Testnek megadtuk a járandóságát, ám de a szellemmel mi lesz, te is kérdez? Írtam egy darabot. Olvasd el. Mi leszek benne, zsellér? Én mától csak zsellér szeretem. Jó, akkor átírom Nofertiti szerepét Bözsire. Ide figyelj. Ez nem holmi szappanoperácska, bukkanos buborékokkal, érted? Nem, ez egy veletes dráma, veletes drámai színésznek. Figyelj! Plakát. Rendezte Várhegy István. Írta én. Játsza. Törte Zizi, ha-hó, ébresztő! Gázsi? Anyád. Anyád, apád, ide jöjjön. Hát valószínű, hogy kiemelt Gázsi, de ott még nem tartunk. Na és kik játszanak? Figyelj, adott a társulat, de Etnaton szerepére felkértük Fodort. Jaj, ne, hát az egy légyhágógép, egy kurafiát, végig kefélt az egész stúdiót. De nem csak farkával játszik, tehát figyelj, lásd Fáraónak, halld a hangját, kefe ide, kukic oda, nekünk Fodor kell. Jó, de hogyha zaklat, akkor duplagás. Jaj, lesz a színpadon elég friss pipi puszis. Szereti az a tyúkokat is. Legalább lesz egy jó éjszakát, kis. Na, állj meg, kislány, is mondom a választ. Az, aki azt hiszi, hogy a farkában él a nemzet, az egy nagy büdös nulla, te. De mit gondolsz? Hát miért nincsenek soha 2 hónapnál tovább tartó kapcsolata? Nem, a vadászat izgalma, nem. Bizonytalan. Hát pontosan tudja, hogy alul teljesít. Hát fogalma sincs a nőkről, te. Ez Freud egyik kedvence lenne, persze. Imádja az ágyhoz vezető bemelegítő kőröket, ott aztán kimusolni benni, hogy jaj, de nagyon boldog vagyok, mindezt 2 percig! Leizzadva partneres mint. Aztán utána elszabad egy adit, vagy álmában csönget egy kicsit, mert hát az utójáték nagyon fontos. És a megszeppent színi növendék pedig azt hiszi, hogy ez így normális. De pontosan tudod ezt, te Zizi. Burkolózva veretes a lép, szűzi erénye, tegnap jött a szél, nem bánom, barátom, kint leszek a sárban, szóló ének, köszönöm szépen, holnap is három. Na és hazaimban állok a kérdésem, 2 percig hívjam az ami elmegkért, nem bánom, barátom, kint leszek a sárban, szóló ének, köszönöm szépen.
te nekem ne add a gurút, jó? Igen, én már akkor tátos voltam, amikor te még meskem születél. Én fogakkal jöttem a világra. Akkor és mire mentél vele? Kiharaptad a bókot a kiságyból, ugyan? Én tudom, hogy vannak megérzéseid, intuíciód. Én mindent megérzek és mindent látok. Mit gondolsz? Miért építettem magam köré csigaházat? Rossz döntés! Tipor! Szél! Hát nem lehet az életet megúszni egy bizonyos menedékből. Figyelj ide, Zizi, te a partvonal mellé ott állsz, és onnan nézed a mérkőzést. Rázod az öklöd, félretnyeled a szodit, szidod a bírod, az meg se fordul a fejedbe, hogy bemenj oda és játsz. Gyűlölöm az összes sportot. Gyűlölöd te az egész életedre, 20 körömmel szívod a gyökér nedvét, miközben a lomb ízére vágyolsz. Vágd ki a fádat! Kivágtam az összeset. Tessék, itt van, neked adom akkor. Mász föl erre. Itt van, mász meg, tessék, itt van az én fám. Mász föl! Igen, ez, tessék. Én meg csak itt gyáván várom a majorosi doktor telefonját, hát ha kiderül, hogy negatív a szövettanom, és akkor tudod, majd akkor én is kurva erősen fölmegyek a színpadra, érted? Táncolt a véső, Isten kezében, mikor az arcom kifaladtam, eljöttem, és előre, múltam, ott jött mögöttem.